Matematika oktatás után ecsetet ragadott Virágos Hilda, akinek alkotásaiból most kiállítás is nyílt a Kulturális Szalonban Virágaim címmel. A Hilda virágok megőrzik, átmentik borúsabb napokra is az átmeneti szépséget. Így fogalmazott a kiállítás megnyitón az alkotó művésztanára, Varga Ágnes. A megnyitón Molnár Sáska Zsófi fuvolázott, Molnár Sáska Zoltán pedig furujázott. Üde tavaszi hangulatot varázsolt a Kulturális Szalonba Virágos Hilda festményeivel. A kiállító művész több mint 10 éven nyugdíjba vonulása óta foglalkozik komolyabban a festészettel, az alkotómunkával. Az Óbudai Rajzkörben kezdte elsajátítani a festészetet, a rajzolás alapjait. 2004 nyarán részt vett a Budai Rajziskola nyári kurzusán, ahol elmélyítette tudását. Azóta is rendszeresen részt vesz festőtáborokban és kurzusokon. Én nagyon régóta, egész kiskorom óta pedagógus szerettem volna lenni, és a földrajz szakra készültem a pécsi főiskolára. És a 4. gimnáziumba egy olyan matematika tanár jött hozzánk, aki úgy tudott tanítani, hogy azt éreztem minden órán, hogy erre egyedül is rájöhettem volna, ha egy kicsit töröm a fejemet, ilyen levezetéseket, térfogatokat, gyönyörű táblaképeket csinált, és hát borzasztóan megtetszett nekem a matematika tanítás, és elhatároztam, hogy az Ötvös Egyetemre jelentkezem matematika fizika szakra, úgy volt párosítva, hogy matematika-fizika, matematika-kémia, hát a matematika-fizikát választottam, és hát fölvettek, és megcsináltam, és akkor matematikát tanítottam, mindig nagyon-nagyon-nagyon nagy szeretettel, remélem, hogy a diákok is így emlékeznek rám, van néhány régi visszatérő hallgató, most már felnőttek ők is, és hát így aztán háttérbe szorult a festés, hát illetve rajzoltam, de nem olyan intenzíven. Hát ugye férjhez mentem, gyerek, család, millió munka, és maga a matematika is egy teljes embert kíván, mindig új feladatok, feladatsorok megoldani, és sok idő elmaradt a rajzolás, és aztán amikor nyugdíjba kerültem 2004-ben, akkor úgy kicsit felszabadult az időm. A fiam már külön került tőlem, és akkor kaptam egy cserép cikláment, és az annyira megszólított, hogy fess meg, hogy elmentem a papírboltba, vettem egy ilyen 12 gombos kis festéket, meg rajzlapot, és lefestettem. Hogy jön ide a matematika? A művészi alkotó folyamat nem nélkülözheti a tudatos építkezést, a tudományos gondolkodást se. Nincs ebben semmi meglepő. Sok zenész, festő jött a műszaki jogi világból. Nincs külön jobb és bal agyfélteke, csak tehetség, alkotó erő. Közben a húgom az én vágyamat megvalósította, ő Pécsre ment földrajz szakra, később ugyan elvégezte az Iparművészeti Főiskola textilszakát is, de ő mindig festett és dolgozott, és pont jött hozzám, ő Székesfehérváron él, a Művészeti Gimnázium tanára, én meg hát ugye itt Budapesten voltam, és pont jött, és akkor készült el a nagy mű, még az asztalon volt a virág, és akkor olyan félve mutattam meg neki, és akkor mondja, hogy hát te, van benned valami. Jó lenne, ha keresnél egy kört, és akkor tanulnál, és csináld ezt most már, hogy több idő.
Hát így kezdődött 10 éve. Óbudára kerültem egy művésztanárhoz, ő fogja megnyitni a mai kiállításomat, és az ő vezetésével az első lépéseket megtettem, és biztatott, és a mai napig is járok az ő kurzusára. Ezen felül elvégeztem a Budai Rajziskolának egy kurzusát, egy stúdióba járok, ahol modelleket festünk, rajzolunk, tehát tanulok azóta egy húzamba. Tizenegy éve tagja színkörünknek és közös tárlatainknak. Nyári alkotótáborok, téli tanfolyamok, hát sorolni is nehéz, biztosan hiányos a felsorolásom. Élete, aktivitása nagy példa számomra, csak így tovább. Műveidhez gratulálok! Az édesapám erdész volt a Vértesi Állami Erdőgazdaságban, és ott nőttünk föl Gánton, Gánt-bányatep. Az a Vértesi Erdőgazdaság, vagy a Gánt, az az első bauxit bánya volt Európában. A földrajzkönyvekben mi úgy tanultunk, hogy Gánt-Halimba, Iszka-Szentgyörgy a bauxit bányászat központja, és hát ott az erdőbe éltünk. És hát azzal tényleg azt lehet mondani, hogy az anyatejjel szívtam magába, hát ott a virágok, a fák közelsége, a sok-sok kirándulás, séta, játék az erdőben. Itt csak töredékét látjuk festményeinek, rajzainak, témái is bővebbek, emberképek, tájak, természeti jelenségek alkotják repertoárját, izgalmasak utazásainak emlékei, távoli tájak, emberek, élménylenyomatok. Dolgozik akvarellel, olajjal, pasztellel. Rejtegetett vágyait kinyitja. Gyerekkori édesapjával erdőjáró élményeit, természet szeretetét alkotásokba építi. Analizál, szintetizál, sokat elárulnak ezek a képek az alkotóról. Hogyan válogat, hogyan komponál, a finom lilaiságot tükrözi a pasztell színvilág, a homályból előcsillanó törékeny, kecses formák csoportja, kicsattanó életerőt árasztanak a dinamikus, erős színek csillogása. A hildavirágok megőrzik, átmentik borosabb napokra is a múlékony szépséget. Mi ez az erős vonzódás bennünk a virágokhoz? A génjeink emléktárába hordozzuk, kitörölhetetlenül. A múlt századtól hangulatokat, festői hatásokat idéznek a képek, a korábbi századokban szimbólumok, allegóriák voltak. Az ókorban, a keresztény középkorban mitológiai alakok, szentek kísérői. Régi szokások, hiedelmek, misztikus jelképei. Jelentésük koronként változott. A mi kultúránkban a mai embernek szokásaihoz, korstílusához igazodott új jelképek jelentek meg. Izgalmas feladat ezeket a képeket, szimbolikus tartalmukat kutatva nézni. Miért pont ezt a virágot? Miért pont így ábrázolta Hilda? A pipacs a zabolátlan életerő.
a korlátokat legyűrő szabadság jelképe, hisz virgonc vadvirág harsányan árasztja el a mezőket. A tulipán Közép-Ázsiából jött, a szenvedélyes szerelem, érzékű örömök szimbóluma. A tavaszi megújulást, érett lelkiséget is idézi. Magyar kertekben Mátyás király óta virul. A kála Dél-Afrikából származik. Egy régi legenda szerint, amikor Éva elhagyta az édenkertet, a kálát azokon a helyeken nyíltak, ahová a sajnálkozó könnyei potyogtak. Itt voltak olyan foglalkozások, ami hát az egészségem, meg a kondícióm szinten tartása érdekében nagyon fontos, és akkor jöttem ide a programokhoz, és a kulturális szalon vezetője, a Menyhárt Éva egy végtelen kedves, nyitott, mindenre nyitott, és biztatja az embert, és akkor így jött a kapcsolat. És akkor rendszeresen kiállítok minden évben a MOM kulturális központba, és már akkor ő hallotta a híremet, hogy úgy mondjam, és aztán kérdezte, hogy lenne kedve mit is kiállítani, és akkor hát így kerültem ide. Virágos Hilda Virágaim című kiállítása április 26-áig tekinthető meg a Kulturális Szalonban. Kultúrponttal legközelebb egy hét múlva, április 23-án a szokott időpontban este 8 órakor jelentkezünk. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!